35 éve már, hogy szebbnél szebb ruhákkal, de ami ennél is fontosabb, egyedi készítésű ruhákkal várja a férfiakat és a nőket egyaránt a Lívia szabóság. Barabás Gáborné Líviához látogattunk el. Igazából a mesterségről kellene beszélnünk egy picit talán, így a kezdésnek. Ezüstkoszorús mesterrel állunk szemben, de mégis ez a mesterség, a szabóság, hogyan alakul a mai világban? Hát elég nehezen, mivel kihaló és nagy türelem kell hozzá, pedig egy csodálatos dolog, mert egy sík felületből kell a hölgyekre, urakra készíteni ruhát. Sokkal nehezebb, mint bármi más, mert végeredményben itt a szoboratban van, és ugye nekünk arra kell készíteni a ruhát, vagyis a test. Ez azt jelenti, hogy a szabóságot nem sokan választják, mint életpályát? Nem, nagyon nehéz elhelyezkedni, egyszer azért is, meg nagyon-nagyon nagy szorgalom, kitartás kell ahhoz, mire valaki eljut addig a pontig, hogy önállóan merjen többféle ruhát elkészíteni. Mert minden egyes darab az egy külön kihívás végeredménybe. És menni kell vállalkozni. Emlékszik még arra, hogy indult ez a karrier 35 évvel ezelőtt? Igen, hát én mindenáron iparos szerettem volna lenni. Én egy nagyon-nagyon jó mesternél tanultam, Szabó Józsi bácsinál, és akkoriban nem lehetett rögtön az iskola után ipart váltani, mert gyakorlatnak meg kellett lenni, és mikor elhelyezkedtem, meg volt a 2 évem, én utána már iparos szerettem volna lenni, és az is lettem. És ez a mai napig is tart, pedig most már nyugdíjas vagyok. Kicsi a hely, viszont csodákat alkotnak. Ha szavakba kellene foglalni mindezt, ami itt készül, akkor hogyan tenni? Kiknek dolgoznak? Hát dolgozunk nőknek, férfiaknak, korosztálytól függetlenül mindenkinek, sőt, nagyon sokan jönnek külföldről is, Bécsből, Dániából, Svédországból, Németországból, sőt, van olyan alkalom, amikor tanárnőt kell hívnunk, mert nem tudunk csak magyarul, hogy fordítsák le, hogy mit szeretnének. Fontos az, hogy kövessék a divatot, a trendet? Természetes, igen, ugye az mindig változik, változnak az anyagok összetétele, tehát állandó tanulásban vagyunk. Van esetleg olyan, amit ön szívesen megvar? Van kedvence? Mindegyiket imádjuk csinálni, mindegyiket imádjuk, tehát nem nagyon tudnák kiemelni, hogy mi az, ami egy varni kelljen. Annak van egy csengés, a gyűszűnek és a tűnek inkább olyan zenéje, és az nagyon fontos, hogy azt az ember megszeresse. Sokan azt mondják, hogy a konfekcióval ellentétben, ugye, amit az üzletekben lehet találni, ezeknek a ruháknak lelke is van. Vallja ön ezt? Természetes. Itt egyénileg szól ugye annak a megrendelőnek, akinek készítjük, és nagyon negyedi. Másképp vannak kikészítve, ugye kisipari kidolgozással, ami hát egész más, mint a széria. Attól tekintve mi is dolgozunk szériát butikba is, de ugye egyre kevesebb van most már, amit a butikba kell készíteni. De itt az nagyon fontos, hogy a vendéggel megtaláljuk a közös hangot. Említette, hogy kihaló félben van a mesterség, pedig igény lenne rá, ugye? Mert fiatalok is jönnek egyre többen önökhöz. Igen, ez nagyon tetszik nekem, hogy egyre több fiatal keres meg bennünket, ugyanúgy fiúk, mint hölgyek. Tehát férfiak, mindenki, és biztos, hogy lenne rá. Hát a férfi szabóság az 20 éve nem volt képzés Győrbe. Hát ha az most kihal a film által, akkor nem is lesz, aki tovább folytatja Győrbe. Lesz egy rendezvény, ami talán azt a célt is szolgálhatja, hogy felhívják a figyelmet egy picit a szabóságra, erre az életpályára. Mi lesz ez pontosan, mivel készülnek önök? Hát készülünk a női ruhának mindenféle változatával, tehát alkalmitól a kosztümig, a Attiláig, a férfi ruhába is találunk mindent, smokingtól kezdve mindent. Ezzel éppen ez a célom, hogy a fiatalok figyelmét felhívjam erre a szép szakmára, mert ez egy alkotás, egy kihívás, és megismerjék a városba az emberek a régi fényét visszahozni a szabóságnak, a méretes szabóságnak. Ugye régen ennek fénye volt, most ugye már annyira nem. Időpontot és helyszínt mondjunk a nézőknek. Július 13, Rába Hotel, este 6 órakor.
akkor lesz a divatbemutató, ahol olyan 96 ruhával veszünk részt. A ruhákat a saját vendégei mutatják be, tehát itt nem manökenek, hanem a megrendelők fogják bemutatni. Nagyon nagy a segítőtáborom, ilyenre gondolok a fodrász, a kozmetikusok, a táskások, a kalaposok, ők mind támogatják ezt a rendezvényt, és remélem, hogy nagyon színes fog lenni. Megajándékozzuk a várost ezzel a rendezvénnyel. A kamara nagyon sokat segít benne, úgyhogy remélem, hogy jó lesz. Izgulunk. Mi ott leszünk? Mi biztosan ott leszünk, viszont sok szép ruháról beszéltünk most. Ha lehetséges, akkor mutassunk meg néhányat a nézőknek.